Zajlik a székelyház cserepezés Rabátaszéken. Mint már korábban beszámoltunk róla, az Egyesület 30 millió forint állami támogatást kapott az épület létrehozására, és emellett még számos cég és egyéni felajánlás is segítette munkájukat. Most megnézhetjük, hogy haladt az építkezés az elmúlt időszakban. Szombatonként és szerda délutánonként szoktunk összejárni, ide dolgozgatni. Egyrészt udvart rendezünk, azt a törmeléket, ami az építkezésnek egy kellemetlen, de szükséges mellékhatása, azt eltakarítjuk ilyenkor, illetve ahogy beszállították a jóakaróink és felajánlóink a cserepeket, úgy elkezdtük felrakni a tetőre. Máron 6. alkalommal van, hogy egy egész napos munkálatban vagyunk, de azt gondolom, hogy idézőjelben amatőröktől ez egy szép teljesítmény, hiszen több mint 20 000 darab cserép van jelen pillanatban a tetőn. Mai nap biztos, hogy készen leszünk, ahogy a jó Istenhez reggel fohászkodtam, úgy láttam, hogy kisütött a nap is, úgyhogy biztos, mire én azt gondolom, hogy dél időre az innenső oldal megvan, és ebéd után pedig majd a túlsó fele. Igyekszünk azért a vírus által kötelezőnek mondott létszámot legtöbbször betartani, mert mivel szabadtérben vagyunk, úgy gondolom, hogy talán nem veszik annyira szigorúan, hogyha 10 főt egy-egy fővel éppen meghaladjuk. A legjobb válasz szerintem az, hogy minden egyes munkálatnál pontosan annyian vagyunk, ahányan kellünk ahhoz a munkához. Az építkezés következő fázisát már többnyire a szakemberekre bízzák. Ha tetővel készen vagyunk, akkor átadjuk a mestereknek, a szakiparnak a terepet, és akkor szeretnénk, hogyha a belső terek ajzatbetont kapnának, belső vakolást. Épp a tegnapi nap kaptam a jó hírt, hogy az összes nyílászárónk elkészült, és hozzák jövő héten őket. Aztán tudomásom szerint február vége, március elején megkapja a külső szigetelést is az új épület. Tehát én azt gondolom, hogy látványos dolgok fognak történni. Az eleje is készülget, már az alját kicseréltük, tehát az elkorhadt padlót és az alatta lévő kellemetlen illatos földet azt eltávolítottuk, és le van betonozva, és most készül oda egy álmennyezet, mivel a mennyezetünk az nincs túl jó állapotban, és amúgy is egy erdélyi jellegű székelyes házhoz egy fa mennyezet dukál. Az új épületbe is ez lesz, és akkor a régibe is azt álmodtuk meg. Ennek a tartó szerkezete is most kerül felszerelésre. És hogy mikor tudják birtokba venni a közösségi házat? Terveink szerint augusztus közepére készen szeretnénk lenni. Nem csak azért, mert a pályázat kötelez bennünket, hanem azért, mert akkor lesz a 4. józsefalvi búcsú, és azt gondolom, hogy méltó helyen tudnánk akkor már itthon ünnepelni.